Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. A három kérdőjeles jóslás május 24-én. Az első kérdés az lenne, mik az ő gondolatai, mik az ő tervei, és ezt most megnézzük. Kivettem rá a kártyát. A második kérdés pedig az lenne, milyenek az ő érzelmei. Mi bepillantunk most az ő érzelmi világába. A harmadik kérdés pedig az lenne, hogy mit közöl veletek, milyen lépéseket tesz irányotokba. Ehhez kapunk még egy napi kártyát. Az első kérdés az volt, hogy mik az ő gondolatai, mik az ő tervei, erre megadja a választ ez a felső kártya. Itt az érmék az anyagiakra mutatnak, tehát neki fontos az anyagi biztonság. A képen látunk egy bókót, egy meghívást, és ez mutatja a nyilvánosságot, tehát neki fontos most, hogy ő a középpontban legyen, de bókolgat másoknak, vagy nektek, lesz itt egy meghívás. Azon kívül ezek az érmék nem csak a pénzügyi dolgokat jelentik, hanem szimbolizálják a föld elemét. És a föld eleme mutatja a reális dolgokat. Tehát itt lesz valami a nyilvánosságon, vagy ő áll a középpontban, vagy titeket mutat kifele, tehát mindenki láthatja azt, hogy ti együtt vagytok. Ezek az érmék jelentik az értékeket is. Természetesen a vagyoni dolgokat, de a belső értékeket is. A második kérdés pedig az volt, hogy milyenek az ő érzelmei. Ez a kép mutatja, hogy ő közeledik hozzátok, és kimutatja az érzelmeit. Ez a kard szimbolizálja a levegő elemét, és a levegő eleme mutatja a beszédeket, a kommunikációkat is, tehát ő beszélni fog az érzelmekről. A harmadik kérdés pedig az volt, hogy mit közöl, milyen lépéseket tesz irányotokba, ezt mutatja itt a hold. A hold szimbolizál anyai érzéseket. Ezek a házak mutatják a családot, vagy a szülőket. Lehet, hogy ő mesél valamit a gyermekkoráról, vagy elmondja, hogy hogy van az anyukája. Azon kívül ez a hold jelenti az álmokat, a vágyakat, a reményeket, és ezt ő ki fogja mutatni. Legyetek visszahúzódóak, mert a hold jelenti azt is, hogy fogad valamit kívülről, és pontosan ez kell, hogy ti így érezzétek magatokat, a biztonság érzetét, és higgyetek abban, hogy ő jön, közöl veletek valamit, és a hold mondja nektek, ez várható. Lehet, hogy nem a mai napon, de itt lesz közeledés. Ezek a házak nem csak a szülőket szimbolizálják, hanem a ti otthonotokat is. Ez lehet egy közlés, hogy valamit szépítsetek otthon, vagy gondolkozzatok el azon, hogy
tényleg ez a hely, ahol élni szeretnétek, vagy jobb lenne egy költözés. És ez volt a 3 kérdőjeles jóslásom, egy általános jóslás. Természetesen megvan arra a lehetőség, hogy kérjetek tőlem egy személyes jóslást, ez egy videófelvétel név nélkül, a díjam 3500 forint. Köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra! És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!